József Tibor, Vakrandi. Majdnem teljes alliteráció, fikciós szerzemény. A villám vágta villányi villám verandáján a vacak díszvakolatot óvakodtam levakarni. A vakolatlan vályogot vakolókanállal vakon vaksötétig vakoltam. A vakolással vacsora időre végeztem. Vacogva vacokra, svánkosra vágytam. Világosodott. Virradatkor a lávakő folyás végén az evakuált falvakból vakost, valamint színvakot vakcinázásra vártunk a lovak vontatta vicinálisra. Valamennyinket a vakvezető, vakhitű védőnőnk vakuvilágítással vakmerőn, vakfegyelemmel vezetett a viadukton. A világító torony visszatükröződött a vízililiumos tavakon. A városszéli viharvert vén vadkörtefán vakrepülésük végén vakvarjuk a vércsékkel valamiféle vakarcs varangyvakarékon civakodtak. A viháncoló világos barna vakfoltos vizslakutyám vakarózott, s avakont túrás vakondjukára vakkantott. Verőfényben a védtelen vakondra vicsorítva vegzált. A városnegyedi várromnál valakik a vajákos vakárustól vaktában kovakövet, vöröshagymát, vargányát, vásárfiát vakbuzgón vásároltak. A vásárolt borotva késsel vigyázva vaktölténynek való vesszőt vadgesztenyefából vágtam. Vele a vízparton elvakultam, vadkacsára vadáztam. Végre valahára, s vakszerencsére a várva várt végállomáson voltunk. A viteldíj javakat végérvényesen visszautasítottam. Vakriadó, visítottak. Vakrémület volt valamely vaknál, s vakbélgyulladást vagy vakbélműtétet vélelmeztek. A vaklármát végül visszavonták. A vakok védőoltását vakító világosságban, a vakszobában, Szent Ottília védő szellemében végezték, s vademekumba vezették a vakcinázottakat. A vakajtót, a vakablakot végig tapogatva valamilyen vakírásra valló szavak voltak. Virágvasárnap vendégjáró villőzés. Vegyes virágkoszorúm varázslatos. Vakáció van. Vidámsággal várlak. Szent Otília a szemfájósok és vakok védőszentje. Felolvasta Oszlánszky Rita.